16. Benedek nyugalmazott pápa ciprusfa koporsóját 3:49-kor vitte ki a római Szent Péter térre 12 világi méltóság. A Szent Péter téren sok ezer gyászoló gyűlt össze, sokan érkeztek Németországból, a néhai pápa szűkebb hazájából, Bajorországból is. A volt egyházfő búcsúztatását utódja Ferenc pápa vezette. A gyászmisét 120 bíboros, 400 püspök és csaknem 4000 pap mutatta be. A katolikus egyház 2000 éves történetében még nem fordult elő, hogy pápa temessen egy elhunyt egyházfőt. Ferenc pápa elsősorban az Istenbe vetett bizalomról és az Isten iránti odaadásról beszélt a gyászmisén elmondott prédikációjában, csak beszédének végén említette közvetlenül a volt egyházfőt, mint Jézus hű barátját. Ferenc pápa végső búcsút vett a halottól, és Isten vigasztalását kérte az egyház számára. Egy tekercs, amelyet a temetési szertartás előtt helyeztek el a koporsóban, elismert teológusként, műveit felsorolva méltatja 16. Benedeket. A dokumentum kiemeli, hogy 16. Benedek pápaként, nagy tekintélyű teológusként, a hit alapigazságainak terén végzett tanulmányaival gazdag örökséget hagyott maga után. A Szent Péter téren tartott nyilvános gyászszertartás után 16. Benedek nyugalmazott pápa koporsóját a Szent Péter bazilika alatti kriptában temették el, ahol több mint 90 elődjének sírja található.